A virágokat és a madarakat is, és ahogy zizeg a nád, ahogy csobban a víz, de legjobban talán mégiscsak ezt szerettem. A csöndet körülöttem, és a kék eget felettem. Csak egy-egy légbuborék hangja töri meg néha a csendet. A szemfüles horgász pedig ezeket az apró jeleket figyeli a víz felszínén. A hajnali zajok, a levelek finom susogása, a zúzmara misztikussá, még titokzatosabbá varázsolják a mocsárvilágot. A pontyok birodalma. Reggel van. Az óramutatója még nem ütötte el a hetet. Imádom a természet csendjét. Ez nem némaság, hanem maga az eleven nyugalom, aminek megvan a sajátos zenéje. És ez csodálatos. A halak cserkelése, fárasztása, kézben tartása minden esetben szívmelengető érzés bármely horgász számára. Egy ilyen helyen olyan élmény a horgászat, melyet szavakkal nem lehet visszaadni. Ezek a bajszosok nem csak élményt, de egy különleges életérzést adnak az embernek. Don Carp Lake, hogy azt az életet éld, amire vágysz.